Ébresztő emberek! Ébresztő vonat érkezett! Ébresztő, kelljetek már! Hé! Kalauz! Hé, kalauz! Nyugalom, emberek! Elmehetnek. Itt lesz a jobboldali sor, itt pedig a baloldali. Aki a jobboldali sorba került, azt Isten áldja. Aki a baloldaliba került, azt sajnálom. Rögtön felolvasom a neveket. Lengyel Zsigmond. Jobb. Szebedi Mária. Jobb. Kármán Gábor, bal. Tomori Alexander, jobb. Vezér Mózes, bal. Unterberger Vilma, bal. Csont Zsuzsanna. Nem lehetne inkább, hogy mi itt maradjunk? Legalább még jön a következő vonat. Visszadom, amit nem tűzhet a sorsa ellen. Csak hazugtad, hogy szeretsz, igaz? Nem erről van szó. Vállalnod kéne, értem, hogy itt maradsz. Vak Tamás. Hát nem érted, hogy jobb? Nem a mi választásom. Félek. Rettenetesen félek. Kárdos Gábriel. Bal. Kürti Bálint. Jobb. Kárpáti Ferenc. Jobb oldal. Sosem felejtem el a pálinkája. Mindig jól jött a reménytelen időszakban. Örülök, hogy így alakult. Az ikrek maradnak. Felülük nem született még döntés. És felőlem sem. Mi lesz már, mikor megyünk? No, és maga? Sajnálom. Csak az öcsém miatt sajnálom. Ő aztán tényleg igazán nem tehet semmiről. Ha nem jön egy új ember. Nocsak, hogyan történt?
Autóbaleset. Születésnapján. Szörnyű. Mi volt a bűne? Nem volt neki semmi. Egy galamb berepült a szélvédőjén, és beleállt csőrrel a homlokába egyenesen. Egy galamb? Akkor biztosan nagyon tiszta ember volt. Hát kellett, hogy legyen valami bűne. Különben miért küldték volna ide? Azt nem tudom, de jön érte reggel egy vonat. Holnap is jön egy vonat. Jön. Milyen nagy forgalom lett itt hirtelen. Adj valamit innom. Neked nem adhatok. Nem szabadna itt lenned. Hát akkor adjál nekem. Valahogyan fel kellene szállnunk arra a holnapi vonatra. Kívánok. Jó napot kívánok. Porcelán úr. Nem inna valamit? Ha már egyszer születésnapom van. Miért ne ihatnék? Emberek, a porcelán úrnak születésnapja van. Csak ugyan. Pont ma. Gratulálok. Na, üljön le. Esze még a hajnal. Nem is mondtad, kérlek, mivel foglalkozol? Tudós vagyok. Na és? Milyen napja volt ma, kedves porcelán úr? Szép. Nagyon szép. Sütött a nap. Üzte az arcom. Ez nagyon finom. Ismerem azt az érzést. Mesélj el, milyen az. Én nem ismerem. Szegény halva született, sosem érzett semmit. A bőrén érzi az ember a boldogságot, mikor az arcába süt a nap. Megtelik a szemgödre könnyen. Boldogság? Erről már hallottam. Agyon nyomtam, amikor születtünk. Annyit tudok róla, hogy valami belőlem elégítő érzés. Gyilkos. Csak pillanatokra adatik meg az ember. Anyuknak belehalt a szülésbe. Ezért van itt a másik. Nem tudják eldönteni, bűnösök-e vagy ártatlan. Valakinek soha. Annak nem, aki mindig többet akar. Maga talán sose vágyott semmire?
Örültem annak, ami van. Kínálhatom még egy kis borral. Csak ha elfogadják a dinnyémet. Egyébként hazudtam maguknak. Nem vagyok tudós. Dinnyetermesztő vagyok. Dinnyetermesztő? Hazudós, még hogy bűntelen. Saját termése. És ezt tudja, hogy mindig önteni kell egy kis rumot a dinnyére? Elhagyja a vért az agyba. Meséljen nekünk az életéről. Porcelán. Azt beszélik, maga egészen különleges. Mindenkiről mondja ezt valaki. Ne szerénykedjen. Nem lehet véletlen, hogy hajnalban vonat jön magáért. Egész életemben itt vesztenélek. Ilyen életedben percet sem éltél. Mondja, kedves porcelán úr. Lesz hely nekünk azon a vonaton? Túl sokat feltételeznek magukon. Mindent tudunk. Egy galamb. Fel kell jutnunk arra a vonatra. Higgyék el, én semmit sem tudok. Lehet, hogy maguk hamarabb tudták, hogy itt kötök ki, mint én. Magával kell vinnie minket! Nem tehetek semmit sem magukért. Engem csak azért küldtek ide, hogy megmondjam. A megálló megszűnik. Itt többé nem áll meg vonat. Azt hiszem, jobb lesz, hogyha kint várom meg a vonatot. Ne haragudjanak. Ugyanolyan ártatlan vagyok ebben az egészben, mint maguk.